Fej-fej mellett halad, a 11 éven át kormányzó Bojko Borisov vezette Polgárok Bulgária Európai Fejlődéséért párt és a Szlávi Trifanov énekes műsorvezető által irányított rendszerellenes Van ilyen nép a bulgáriai előrehozott parlamenti választásokon. A legfrissebb eredmények szerint a Showman pártja 24%-on áll, ezzel szűken, de átvette a vezetést. Trifanov a Facebookon köszönte meg híveinek a támogatást. Azt írta, ez volt az ország legtisztességesebb választása, hiszen az új jogszabályoknak hála csökkent a szavazatvásárlások és befolyásolások száma, valamint a halottak sem kerülhettek be a névjegyzékbe. Bár a szavazókörök már este 8 órakor bezártak, a külföldről beküldött levélszavazatokat mostanáig nem sikerült összesíteni. A 240 mandátum sorsa valószínűleg csak holnapra fog eldőlni. A legfőbb meglepetés a mostani voksoláson, hogy az első két befutó közt, valamint a harmadik és negyedik legnépszerűbb párt között elenyésző a különbség. Az elkövetkezendő napok a szavazatszámlálásról és a szövetkezésről fognak szólni, számolt be tudósítónk Szófiából. A legfőbb kérdés jelenleg az, hogy az ellenzéki pártoknak sikerül-e egy kormányzóképes koalíciót létrehozniuk Bojko Borisov és a GERB kihagyásával.